hogy hogyan történik a TISAX értékelés, illetve ennek milyen sajátosságai vannak, illetve adott esetben milyen eltérések vannak egy hagyományos ISO 27001-es audithoz képest. Remélem nem én kapcsolom ki a kezemben lévő eszközzel a vetítést. No, mielőtt neki megyünk, egy kis közvéleménykutatást hagy tartsak. Ki az, aki volt már részese hagyományos ISO 9001-es auditnak? És ki az, aki volt már IATF audit részese? Akkor megkérdezhetem, hogy mi volt az alapvető különbség a kettő között? És így a lényeg. Az audit működésében volt-e különbség? Ugyanaz volt, vagy? Oké. Oké. Köszönöm szépen. Valahogy hasonló a helyzet a 27001 és a TISAX esetében is. Egy hagyományos ISO 9001-es rendszernek, vagy egy 27001-es rendszernek a tanúsítása, azt gondolom, hogy hát nem egy óriási nagy kihívás, különösképpen, hogyha megfelelő tanúsító szervezetet találunk rá. Már a megfelelő alatt azt értem, aki nem megy esetleg ki a helyszínre auditot végezni, mert sajnos van ilyen tanúsító szervezet is. Van esetleg egy tippjük, hogy körülbelül hány tanúsító szervezet van jelen Magyarországon, aki 27001-es tanúsítást végezhet? Durván. Talán annyi nincs, de biztos, hogy valahol ilyen 50 vagy a fölötti létszám. Hány cég van, aki TISAX értékelést végezhet? Na, ez egy nehezebb kérdés. Ha jól tudom, pillanatnyilag 18. Nem Magyarországon, global. Hát ez a különbség, és nem véletlen. Van egy erős igény az autóipar részéről, hogy egy kicsit szigorúbban vegyük azokat a követelményeket, amik akár minőségirányításban, de most az információbiztonság tekintetében megfogalmazásra kerülnek valamilyen szabály, jogszabály, szabvány keretében. Ennek érdekében az autóipar létrehozott egy szervezetet, ez az a bizonyos ENX, aki aztán gondozásába vette a TISAX követelményrendszert. És ennek az elsődleges célja az az, hogy egy erősebb felügyeletet adjon egyrészről az fölött, akik az auditot vagy az értékelést elvégezhetik, másrésztről, hogy az értékelés eredményei egy egységes platformon cserélhetőek legyenek, és megismerhetőek legyenek. Itt van például rögtön az első ilyen különbség, hogy míg az ISO 27001-es tanúsítványt jellemzően a tanúsító cég állítja ki, addig a TISAX labelt nem a tanúsító cég állítja ki, hanem az ENX rendelkezésre bocsátja. És akkor, hogy mi ez a TISAX, itt látható a kulcs, a megfejtés a rövidítésre, illetve hát a TISAX az önmagában a vállalatok információbiztonságának értékelési cseremechanizmusa, valójában egy gyönyörű követelményrendszer. Az ISA, mint ilyen, és ez még egyszer-kétszer elő fog fordulni, néhol úgy szerepel, hogy VDA ISA, aki az autóiparban járt, és annak a VDA az nem mond újat. Szóval az ISA, az Information Security Assessment, ami egyébként egy gyönyörű Excel táblázat formájában letölthető az ENX oldaláról, teljesen díjmentesen. Az ENX nagyon rendes, minden ilyen díjmentesen rendelkezésre bocsájt. Itt még olcsó. Ez a táblázat, mint olyan követelményrendszer, ez szolgál egyrészről önértékelési célt, másrészről pedig az audit szolgáltató pont ugyanezen követelményrendszer szerint dolgozik és működik. Ez az Excel táblázat 3 követelménycsoportot tartalmaz.
Ez pedig az első az információbiztonságra vonatkozó követelménycsoport, van a prototípusokra, illetve az adatokra vonatkozó követelménycsoport. Ezek utóbbi kettő nem kötelező. Hogyan épül föl ez az egész rendszer, ami megint csak egy kicsit különbözik a hagyományos 27001-es vagy bármilyen rendszer szabványoktól. A két résztvevő, az audit szolgáltató, illetve az ügyfél, az minden esetben tulajdonképpen ugyanúgy működik, egymással megállapodást kötnek, és az audit szolgáltató ennek megfelelően elvégzi az auditot. Igen ám, de az ügyfél az elég ritkán kerül közvetlen kapcsolatba az akkreditáló szervezettel, aki egyébként az audit szolgáltatónak mondjuk úgy, hogy a felügyeleti szerve, vagy a felügyeleti hatósága. Na itt ez egy kicsit másképp van. Itt az ENX, mint felügyelő szerv, egyrészről szerződésben áll az audit szolgáltatóval, ő az, aki jóvá hagyja ezeket a szervezeteket, hogy egyáltalán TISAX értékelést végezhessen. Másrészről, mielőtt ezen két személy, vagy jogi személy, az audit szolgáltató és a résztvevő egymással kapcsolatba lép, kötelezően elő van írva, hogy a résztvevő regisztráljon be az ENX oldalán. Tehát ott már létrejön egy kapcsolat. És amikor ez a regisztráció megtörténik, és a résztvevő megkapja azt az úgynevezett Scopix Serv című dokumentumot, azzal tud aztán elmenni az audit szolgáltatóhoz ajánlatot kérni. Mindaddig, amíg az audit szolgáltató ezt nem kapja meg még sok más egyéb adatot természetesen, addig nem fog szóba állni a megrendelővel. Tehát ez az a bizonyos háromszög, ami biztosítja azt, hogy minden résztvevő megfelelő jogi és felügyeleti hatóság szerepet ellátó ENX esetében kapcsolatba kerüljön. Milyen specialitásai vannak a TISAX-nak? Erről majd még egy kicsit fogok beszélni, többet is, de szóval nem egy könnyű helyzet. A TISAX-nak van egy kézikönyve, ami szintén letölthető az ENX oldaláról. Ez adja a teljes képet a működésről. Ez 158 oldal, azt hiszem az angol változat. Ez egy masszív, súlyos dokumentum. Ebből próbálok most egy olyan képet adni, hogy egy világos, átlátható vagy átfogó képet mutassak, de nem menjek bele minden részletbe. A diákat meg direkt nem fogom felolvasni, már csak azért se. Egyébként azt hiszem kiküldésre kerül utólag a PDF formátumban. Ami a lényeg, hogy egy kicsit itt is eltérünk a 27001-től, a TISAX meghatároz egy bizonyos standard scope-ot, ez nagyjából minden résztvevőre egyformán igaz, és ez alapján végzi az összes audit szolgáltató az auditot. És akkor nézzük végig, hogy hogyan épül föl, vagy hogyan működik egy TISAX értékelés, mik ennek a főbb lépései, illetve milyen különössége vagy sajátosságai vannak a folyamatnak. Ahogy az előbb említettem, nem lehet anélkül elindulni a folyamatba, hogy a résztvevő ne regisztráljon az ENX-nél. Ez az első lépés. A második lépés maga az értékelés, nyilván ez a nagy falat, és aztán a harmadik pedig az adatoknak, az információnak a cseréje. Menjünk így szépen sorba, és nézzük meg, hogy az egyes lépések alatt mi történik, vagy az egyes tevékenységeknél, folyamatlépéseknél milyen tevékenységek szükségesek. Általában a dolog úgy kezdődik, hogy valamelyik autóipari gyártó megkeresi a beszállítóit, hogy kedves barátom, neked ki kell építened egy olyan információbiztonság irányítási rendszert, amely aztán majd a TISAX követelményeinek is megfelel, és erre egy megfelelő értékelést kell elvégeztetned. A probléma egyébként rendszeresen itt kezdődik, ugyanis amikor esetleg hozzánk eljött egy ügyfél, és azt mondja, hogy szeretne egy értékelést,
általában nincsen tisztában azzal, hogy milyen szinten kell. Szintekről is, illetve a vizsgálati célokról is mindjárt fogok beszélni. Ugyanis a megrendelő sokszor nem adja meg ezt az információt a beszállítójának. Nem olyan régen volt egy olyan ügyfelünk, aki szintén így jelentkezett, hogy szüksége van TISAX labelre, oké, mégis úgy mire, Scope XR legyen kedves megmutatni. Hát nem tudja, valószínűleg a minimum, ami kell. Oké, mikorra kellene? Amilyen gyorsan lehet. De ezekkel mit csináljunk? A szkópot, legalábbis azt a szkópot, hogy az irányítási rendszer mire érvényes, és nem azt, hogy az audit mit fog nézni, mert ez a kettő nem biztos, hogy ugyanaz. Tehát a szkópot ezzel az esetben a megrendelőnek meg kell határoznia, hogy ez hány telephelyre, hogyan legyen érvényes. Az értékelési célokat szintén meg kell határozni, ez viszont már az egyéb üzleti vagy szállítói körülményektől függ. A TISAX összesen 12 ilyen értékelési célt határoz meg, és szándékosan vannak itt külön színnel jelölve. Hogyha emlékeznek, az első diák egyikén volt, hogy 3 különböző követelménykatalógus van. Az első, ami kötelező, de úgy értse a kötelezőt, hogy ebből persze megfelelő választási lehetőség van. A következő, ez a lila blokk, egyébként ez a TISAX katalógus, vagy a TISAX kézikönyvnek a jelölése, az a különböző prototíp esetek, illetve az utolsó pedig az adatokra vonatkozó. Ha valaki részletes információt szeretne, kérem, olvasson bele a TISAX kézikönyvbe, mert sokkal több információt fog tudni megtudni, mint amit itt most el tudok mondani. Van itt még egy érdekes jelölés, ez az AR2 és AR3, amiről még mindenképpen kell egy pár szót ejteni. Ez az értékelési szint. Első körben most legyen csak annyi elég, hogy az AR2 az általában remote történik, az AR3 meg ugyanúgy személyesen, mint bármely más audit esetében. Na és akkor ez a bizonyos kritérium katalógus, hogy hogyan néz ki, ezen most tovább megyünk, mert ez nem jó helyen van ez a dia. Az előkészítés pedig a következő fázis. Ha döntés született arról, hogy mire van szükség, hogyan szeretnénk elindulni, akkor beindul az a bizonyos előkészítő vagy felkészülési időszak a szervezet életében. Ennek keretében kell beregisztrálni a ENX oldalon, ahol azt a bizonyos scope meghatározást ki fogják adni. Ebben az esetben a megrendelő, mint résztvevő fogott beregisztrálni. Na ennek a regisztrációnak már díja van, 400-500 euró körül van most, ha jól emlékszem. Ha ezzel megvan, akkor tud ajánlatot kérni a szervezet az audit szolgáltatótól, és ezzel együtt a szervezetnek el kell kezdenie fölkészülnie, ha még egyébként nincsen egy jól kiépített információbiztonsági rendszere, akkor el kell kezdeni ezt kiépíteni, és a megfelelő dokumentumokat, részint a szabályozó, részint az igazoló dokumentumokat is elő kell állítania, mint egyébként minden más követelmény szabvány esetében. Volt egy ilyen megkeresés, aki praktikusan nulláról próbált elindulni, viszont a megrendelője egy elég szigorú határidőt adott. Egyébként az idei év ez most egy eléggé hektikus időszak, mert van akinek június, nem tudom, végéig, van akinek év végéig kell a TISAX labelt prezentálnia, úgyhogy most eléggé nagy a felfordulás mondjuk úgy ezen a piacon. Volt egy olyan megrendelő, aki azt mondta, hogy ő neki 3 hónapon belül kell a label. Nem lehetséges. Ennek 2 oka van. Egyrésztről felkészülni nem lehet 3 hónap alatt, tehát ez a 6 hónap az a nagyon minimum, de szerintem, nem tudom, Zsolt, tegnap találkoztunk hasonló formában, a 6 hónap az nem elég. A másik, hogy az értékelés, mint olyan, az adott esetben 9 hónapot vehet igénybe. Tehát ezt is figyelembe kell venni, hogy ez nem egy
olyan audit, mint esetleg egy 27.001-es audit, kimegy az auditor 2 nap, másnapra megvan a jelentés, harmadik nap, negyedik nap papír. Nem így működik sajnos. Tehát erre kellő időt kell szánni. És akkor egy kicsit bővebben most az értékelésről, illetve az önértékelésről. Önértékelés minden esetben el kell végezni a szervezetnek azon bizonyos Excel file vagy Excel katalógus alapján. Általában ezt az önértékelést már, mire oda kerülünk így a rajtvonalhoz, ahhoz a bizonyos kick-off meetinghez, általában már el szokták végezni. Van, aki majd csak utána, egyébként az eredeti elképzelés az volt, hogy a megállapodást követően a szolgáltató és az auditált ügyfél leül egy kick-off meetingre, tisztáznak minden paramétert, időtervet, egyebet, és utána készítik el az önértékelést. Az önértékelésre van egy halom szabályozás, amit figyelembe kell venni. Ezek pontosan le vannak írva részben az Excel file-ban, részben a TISAX handbookban. És akkor most visszatérünk újra, említettem, hogy van egy ilyen, hogy VDA, ISA, meg ISA, meg ilyenek. Szóval pont egy határ előtt állunk, körülbelül 4-5 nappal, ugyanis az idáigi követelménykatalógus az a VDA ISA 5.1-es volt. Mindazon megrendelők, akik hónap végéig megrendelést adnak le a szolgáltatónak, még a régi követelménykatalógus szerint teljesíthetnek. Azok a megrendelők, akik április 1-től adják le a megrendelésüket az audit szolgáltatónál, már csak az ISA 6.0 katalógus alapján dolgozhatnak. A különbség egyébként azon túlmenően, hogy nyilván fejlődünk, annyi, hogy egy kicsit kezd nemzetközivé válni ez az egész TISAX történet, és ezért elhagyták a névből a VDA-t, és mostantól csak ISA 6.0, aztán majd az, hogy fejlődik, úgy lépkedünk előre a számokkal. Egyébként ez a követelménykatalógus, legalábbis az információbiztonságra vonatkozó része, az erősen az ISO 27001-es követelményrendszerre épül. Hát igen, ez így tök egyszerű lenne, csak a ISA katalógus egészen pontosan meghatározza, hogy egy-egy kontroll esetében, vagy kontroll követelmény esetében mi az, amit a szervezetnek mindenképpen teljesítenie kell. A must. Ez alól nincs kivétel egyáltalán. A következő requirement a should, amit nem úgy kell elképzelni, hogy ez a jó lenne, vagy kellene, hanem tulajdonképpen ez is egy must. Annyi a különbség, hogy itt nagyon különleges esetben, nagyon indokolt esetben lehet azzal élni, hogy nem, de nem. Igen, majdhogy nem, igen. És aztán vannak egyéb követelmények arra vonatkozóan, hogyha az info high vagy az info very high kategóriába lépünk, plusz extra követelményeket is támaszt. Ráadásul tételesen. Tehát nem csak egy ilyen gyönyörű virágmondat van ott, virágnyelven szőtt mondat, mint a 27001-es szabványban, amiből tulajdonképpen, hát ha így nézzük, ez is elég. Ha egy kicsit komolyan vesszük, akkor azért teszünk érte valamit, és aztán lehet rendesen is csinálni, de ha kijön az auditor, és neki megmutatjuk a kicsit elég, valószínűleg azt mondja, hogy ez oké. Itt ez nem megy el. Itt egészen pontosan, tételesen meg van határozva, hogy egy követelménynél mi az, amit muszáj megcsinálni. Alap. És aztán utána jönnek az egyéb többi plusz követelmények. És akkor ezzel még nincs is vége, és még mindig csak az önértékelésnél vagyunk. A rendszer úgy van kitalálva, hogy egy érettségi szint táblázat, vagy oszlop is van az Excel fájlba, ahol saját magunkat is egyébként értékelni szükséges, és meg kell adni, hogy az adott követelményre hogyan nézünk mi magunk,
mennyire, milyen mértékben, hogyan tudjuk ezt teljesíteni. Hát látható, hogy itt a 0+5 követelmény, vagy 0+5 érettségi szint látható. Egészen onnantól kezdve, hogy praktikusan semmi nincs, ilyet még, aki TISZAX értékelésre bejelentkezett, nem láttam, hogy megpróbálná, az mondhatnám, hogy egy kissé felelőtlen lenne, hogy úgy adja be a dokumentációját, hogy az adott követelményre nem rendelkezik semmivel. Valójában, hogyha nincs folyamat, nem éri el a folyamat a célját ennek megfelelően, akkor nulla. Ha valamit tesz már az ügy érdekében, még hogyha hiányosan dokumentált, akkor is jó eséllyel az egyes szintet el fogja érni, hogyha látjuk azt, hogy esetleg el is érheti a célját, de hiányos a folyamat, vagy nem megfelelően igazolható. És aztán szépen így haladunk fölfelé. A TISZAX esetében a cél, ez a 3-as szint. Ezt el kellene érni. A 4-es szint az már egy eléggé magas pozíció, ezt viszonylag ritkán lehet megadni, és megmondom őszintén, én még nem láttam olyan működést, illetve olyan folyamatot, ami ténylegesen az 5-ös szintnek megfelel. Ezért mondtam, hogy egy kicsit szigorúbb a követelményrendszer, mint egy 27001-es auditon. Egy adott követelményre az auditor azt mondja, hogy oké, ez bőven megvan, a TISZAX-nál nem. Viszont, és akkor itt jön ez a bizonyos dia, amit már egyszer átugrottam, viszont van egy-két érdekessége ennek. Ahogy említettem, a 3-as érettségi szint az, amit meg kell célozni. Ahhoz, hogy az ember labelhöz hozzájusson, 10% eltérés engedélyezett. Tehát 2,7-től kiállítható a label. Egy értékelés, és majd erről mindjárt még beszélek, egy értékelés eredménye, hogyha 2,1 fölött van, és nincsen major non-conformity, akkor eredményezhet egy ideiglenes labelt, amit aztán majd egy véglegesre be kell váltani, ha sikerül. Az azt jelenti, hogy megfelelő intézkedéseket kell még hozni annak érdekében, hogy azt a 2,1-es szintet fölemeljük 2,7-re, átlagról beszélünk, másrészről megszüntessük az eltéréseket. Viszont cseles ez a rendszer. Ugyanis úgy van kialakítva a táblázat, hogy bármilyen értéket írunk be, ami 3-asnál nagyobb, ezt a rendszer lehozza 3-asra. Az Excel tábla egy gyönyörű, egyszerű funkciója, tehát nagy próbáj nincs benne. Itt, ahogy látható a képen, a 5-öst, 4-est automatikusan lehozza 3-asra. Ez azt jelenti, hogy nem játszhatok arra, hogy bizonyos követelményeket 1-es, 2-es érettségi szinten teljesítek, és majd fölhúzom a másikkal, amit 5-ösre teljesítek, és akkor valahogy így majd kisakkozom az átlagot. Nem megy. Sajnos nem megy. És innentől kezdve már ez nem egy kis kihívás, hogyha azt nézzük, hogy valójában a 0,1-2-3-as értéket adhatom, és ebből kell nekem minimum 2,7-es átlagot kihozni. Tehát itt túl nagy lehetőségem a játékra nincsen. Itt mindent ki kell hozni 3-asra, és 1-2-t el tudok engedni 2-es szinten, ahhoz, hogy ezt teljesíteni tudjam. És annyira jó ki van találva az egész Excel tábla egyébként, amelyet irdatlan nagy, rengeteg oszlóppal, követelmény, minden benne van. Annyira jó ki van találva, hogy a végén egy külön fülön az eredményt rögtön összesíti, egy ilyen pókháló diagramra rárakja, és ahogy ez itt tökéletesen jól látható, az a bizonyos terület ott belül, az a 2,7-es alatt, az a nem nyert, aztán az a kis kék sáv a 2,7 és 3 között az nyert, és aztán utána onnantól fölfelé pedig természetesen zöldben vagyunk. Így is működik egyébként, ahogy 3-as értéket írunk be, rögtön zöldre vált az a mező. Na és akkor, hogy hogyan történik ez az egész értékelés, mert erről már azért így egy pár szóban beszéltem, de kicsit részletesebben. Az első lépés, hogyha sikerült megállapodni az értékelővel, hogy
leülünk közösen, és tartunk egy kick-off meetinget. Az elmúlt egy hétben 4 ilyen meetingen sikerült részt vennem. Nem véletlen, mert hogy következik ez a bizonyos fordulónap, vagy határnap, és azok, akik még szerettek volna, azok még jöttek sorba, hogy ők még, jó, ezek már nyilván korábbi megállapodások voltak, de most volt egy ilyen dömping. Ezen a kick-off meetingen indítjuk el az egész folyamatot. Elvégzi a szervezet az önértékelést, általában addigra egyébként, mire a kick-off meetingre kerülünk, ez már megtörténik. Majd az egész dokumentációt, Excel tábla, illetve az összes szabályozó, igazoló dokumentumot átadja az értékelőnek. Az értékelő végez egy ilyen dokumentum review-t, megnézi, hogy ez hogyan néz ki, mennyiben passzol, megvan-e minden dokumentum, hihető-e, jó, alkalmas-e egész dokumentum arra, hogy elvégezzük a vizsgálatot. Ezt követi a bizonyos tényleges értékelés, vagy mondjuk így az initial assessment. Ez a tényleges értékelés, és akkor megint visszajön az AL2-es és az AL3-as szint. Amennyiben az AL2-es szint a megkövetelt, akkor az értékelés üzemmódban működik, tehát nem jelenünk meg a helyszínen. Ha AL3-asról beszélünk, akkor egy nagyjából hasonló helyzetet tudunk elképzelni, mint egy normál auditon, végignézzük a követelményeket, beszélgetünk emberekkel, olyannyira, hogy az is meg van határozva, hogy AL3-as szinten én nem csak az IT vezetővel, a QM, EHS, stb. Vezetővel és a beszerzési vezetővel fogok beszélni, hanem kötelezően munkatársakat is meg kell kérdezni. Aminek azért van egy kis súlya, mert hogy igen, szóval az egyik legnagyobb kockázat, azt valószínűleg nem kell mondani, hogy azok mi vagyunk ebben a rendszerben, és ennek megfelelően hiába van egy gyönyörűen, látszatra gyönyörűen kialakított rendszer, hogyha a munkatársak nincsenek kellően tudatosítva, együk az egészet. Ennek megfelelően ott is vizsgálatokat kell végezni. Ezt követi egy záró meeting. A záró meetingen már adunk egy elsődleges visszajelzést, és utána 1-2 héten belül rendelkezésre áll az audit report. Ha így csak gyors egy újabb közvéleménykutatás, az utolsó audit, amit valahol végeztek önöknél, 27.001, 9.001, mekkora volt az audit jelentés? Hány oldal? Nem, a sima 9.001, 27.001, 5, 10, 15, annál több ritkán szokott lenni. Itt a TISAX értékelésnek a jelentése, hát alsó hangon ilyen 70-80 oldal. És ez minden assessmenttel bővül. Tehát mire lezárul a folyamat, nem ritka, hogy 150 oldalnál tartunk a jelentésbe. Minden benne van. Milyen eredménnyel zárulhat egy értékelés? A 3 lehetőség itt látható az ábrán. Az első, hogyha minden rendben van, és a szervezet elérte a minimum 2,7-es átlagot, akkor kiállításra kerül a TISAX label, és ennek az érvényessége 36 hónap. Itt újabb különbség van, TISAX esetében nem járkálunk vissza évente az ügyfél nyakára felügyeletet végezni, 3 év múlva egy teljesen új eljárás kezdődik, annyi viszont érdekessége, hogy a 3 év elteltével az egész 3 évet fogjuk vizsgálni, tehát nyilván nem csak az előző 3 hónapnak a aktuálisan auditra előállított dokumentumait. A másik lehetőség, hogyha egy minor eltérés van, vagy több, mondjuk úgy, hogy a jelentés az egy minor eltérést mutat. Ebben az esetben a szervezetnek létre kell hoznia egy javító intézkedési tervet. Ez a bizonyos Corrective Action Plan. Ahogy említettem, 2,1-es átlag fölött, és csak minor nonconformity esetén már ideiglenes label kiállítható a szervezetnek. Azonban, hogyha major eltérést találunk, vagy
2,1 alatti az átlag, akkor nincs label. Akkor következik az a fázis, hogy corrective action plant készít a szervezet, ezt benyújtja újra az értékelőnek, az értékelő megnézi, hogy ez egyáltalán működőképes-e. Tehát van egy corrective action plan assessment, és ha oké, elkezd a szervezet rajta dolgozni, feldolgozza az eltéréseket, ledolgozza, mondjuk így, és hogyha minden rendben van, 1-2 több follow-up assessmenttel ezeket ellenőrizzük, majd akkor kaphatja meg a végleges labelt, természetesen, hogyha sikerült mindent ledolgozni. És akkor itt van egy olyan, valahol nem ezen az ábrán, van egy olyan lényeges info, amit már említettem, hogy akár 9 hónap lehet egy TISAX assessment. Ez a 9 hónap, ez a záró meeting időpontjától indul. Onnantól datálódik. És ami a különbség, hogy ha esetleg 6 hónapig tart az értékelés, amikor lezárul, nem onnantól datálódik a label, hanem visszamegyünk 6 hónapot. Magyarán az a 36 hónap érvényesség az adott esetben lehet, hogy csak 30, de lehet, hogy csak 27. És hogyha valaki elég elővigyázatos, akkor nem várja meg a 36 hónap leteltét, és kezdi el az új assessmentet, mert adott esetben luk keletkezik az ő labeljében, hanem már kellő idővel előtte elindul ezen a vonalon. Igen, bocsánat, erről már beszéltem, nincs megállapítás, illetve a kisebb és súlyosabb eltérések. És a bizonyos 9 hónap, ami rendelkezésünkre áll, hogy az összes eltérést ledolgozzuk. Igen ám, de újabb különbség a 27.001-hez. Kicsit más a megközelítése a TISAX-nek, és másképp határozza meg az eltérések típusait, illetve egyáltalán mi az, hogy eltérés. Az egyik, hogy bármilyen eltérésünk van, amit még nem kezeltünk, tehát nem hoztunk rá javító intézkedést, az minden esetben major nonconformity. Mindig. A másik, hogy a major nonconformity esetében major nonconformity-ről akkor beszélünk, hogyha egy jelentős kockázatot hordoz a rendszerre, vagy az irányítási rendszerre vonatkozóan, vagy nincsen meghozott intézkedésünk. Minor akkor lehet, hogyha egy intézkedés, vagy egy adott eltérés akár lehet súlyos kockázat, viszont már van rá megfelelő intézkedésünk, amivel ezt orvosolni fogjuk. Van egy harmadik, ami az előző ábrán nem szerepelt, ez a bizonyos observation, ami szintén egy megállapítás fajta a TISAX értékelésben. Ez az observation, ezt úgy lehet elképzelni, hogy azt látjuk, hogy egy adott helyzet önmagában kockázatot hordozhat. Az eltérést mindig kockázat oldalról közelítjük meg. Ha azt látjuk, hogy egy adott helyzet kockázatot hordozhat, most pillanatnyilag még akár nem, de ha változás áll be a szervezet működésében, akkor igen, erre kötelezően reagálni kell az ügyfélnek. Tehát ez nem választható. Ez a bizonyos observation kategóriában megfogalmazott megállapítás, erre reagálni kell, el kell dönteni, hogy mit tudunk, mit fogunk, vagy mit akarunk vele kezdeni, de muszáj rá reagálni. És akkor a negyedik, ami már egyébként általános, valahol hints, vagy recommendation, vagy ebben az esetben opportunity for improvement kategóriába esik, ez az a bizonyos szabadon választott gyakorlat, foglalkozunk vele, nem foglalkozunk vele, a cég a saját döntésére van bízva. No, akkor eljutottunk oda, hogy túl vagyunk az első értékelésem, és ott van a megállapítások gyűjteménye, ami általában úgy néz ki, hogy hát egy-két eltérés azért az lenni szokott. Én megmondom őszintén, még nem láttam olyan TISAX értékelést, ahol ne lett volna, tehát aki elsőre egy csont nélkül átmegy. Ha eltérést tapasztalunk, akkor a szervezetnek létre kell hozni ezt a bizonyos corrective action plant. Ebben a corrective action planben minden esetben meg kell határoznia, el kell végezni egy gyökérok elemzést.
Hogyha egy súlyos intézkedés, vagy súlyos eltérésről van szó, akkor kompenzáló intézkedésre, kvázi azonnali intézkedésre van szükség, amit annak érdekében vezet be, hogy azt a súlyos kockázatot csökkentse. Rövid távon vagy azonnal. Majd következik az a bizonyos hosszú távú javító intézkedés, illetve a végrehajtásnak a határideje vagy ütemezése. És akkor itt megint egy extra pont, ha a javító intézkedés több időt vesz igénybe, mint 3 hónap, akkor azt alaposan indokolni kell. Ha több időt vesz igénybe, mint 6 hónap, akkor bizonyítani kell, hogy nem lehet gyorsabban elvégezni. És max. 9 hónap, meg kifutunk az időből. Minden egyes ilyen intézkedés, vagy assessmentet követően az audit szolgáltató bővíti a jelentést, és egy megfelelő verifikálást követően föltölti az ENX oldalára. Amikor lement az értékelés Corrective Action Plan Assessment, ahogy említettem, megy föl az ENX-nek a jelentés, és hogyha minden rendben van, akkor kiállítható a temporary label, vagy tehát az ideiglenes label, és ennek megfelelően haladunk tovább. Ebben az esetben a megrendelő egyébként eldöntheti, hogy az adott pillanatban az értékelés eredményét kivel fogja megosztani, tehát őt még lehetősége van arra, hogy azt mondja, hogy ezt még nem osztom meg, vagy csak egy bizonyos megrendelőmmel tudatom, akinek mondjuk meg akarok majd, vagy aki miatt meg akarok felelni a követelményeknek. Ha rendben van a Corrective Action Plan, akkor elindulnak a follow-up assessmentek. Egy vagy több. Mennyi? Amennyire szükség van. Időnk van rá, előfordul, hogy akár 3 vagy 4 follow-up assessmentet is elvégzünk, míg teljesen sikerül megnyugtatóan lezárni a folyamatot. Talán most már érezhető, hogy egy kicsit van különbség a 27001-hez képest, tehát nem annyira egyszerű ezeket a követelményeket megugrani. A follow-up assessment az lehet online vagy helyszíni, és mindaddig, amíg az egész nincsen tökéletesen megnyugtatóan lezárva, tehát amíg az összes eltérés lezárása kerül, addig temporary label lehet maximum, és ahogy említettem, ez a 36 hónap az onnan az záró meetingtől indul. És akkor maradt még egy ilyen szép kis összefoglaló tábla, ez azt próbálja bemutatni, hogy igen, nem beszéltem az egyes értékelési szintről, de majd akkor most mindjárt. Tehát, hogy a 3 értékelési szint esetében mik a követelmények. Az AL1, tehát az első szint esetében is van egy önértékelés. Ebben az esetben nem nyújtjuk be a bizonyítékokat az audit szolgáltatónak, mert ezt valójában saját magunknak készítjük, ez az önértékelésre vonatkozik. Kvázi megbizonyosodunk arról, hogy nem azt mondom, hogy jók vagyunk, hanem hogy milyenek vagyunk. Ebben az esetben nincs interjú és nincs helyszíni ellenőrzés. Az AL2-nél egyébként ez a jellemző leginkább, ebből történik pillanatnyilag a legtöbb. Az AL2-es szinten ugyanúgy kötelező az önértékelés, a bizonyítékokat egy ilyen mondjuk úgy plauzibilitási vizsgálatra kell benyújtani, így végzi az auditor vagy az assessor az értékelést első körben, és az online felületen általában egy Teams meeting keretében tartunk egy interjút, ez inkább hasonlít egy auditra, ez 2 max. 3 óra. És szúrópróba vizsgát végzünk, tehát nem fogunk végigmenni a teljes követelményrendszeren, azon már előzőleg a dokumentumok alapján átmentünk. Azonban van arra lehetőség, hogy az ügyfél mégis helyszíni vizsgálatot kérjen. Van egy ilyen ügyfelünk, aki azért kéri AL2-es esetében is a helyszíni vizsgálatot, mert van egy olyan corporate szabályozás, hogy semmilyen dokumentumot nem adunk ki. Nem.
egyféle, sőt, nagyon sok minden nekik nincs is meg helyben, csak az anyavállalatnál. Tehát másképp nem tudunk hozzájutni a bizonyítékokhoz, mint hogy oda megyünk, és ott ők így megmutatják, hogy láttad? Körülbelül így, majd hogy nem. Van, amit egyébként a külföldi anyavállalat bejelentkezik úgy Teams-en, és ők mutatnak meg, mert az itteni embernek nincs jogosultsága hozzá. Egy csomó szolgáltatás egyébként nyilván külföldről van. Tehát előfordulhat, hogy a helyszíni ellenőrzést AL2-es esetében is helyszíni ellenőrzést végzünk. És akkor az AL3, és lehetett látni ott az elején volt egy szép táblázat az értékelési célokkal, hogy milyen esetben engedélyezett az AL2, mikor kötelező az AL3. AL3 esetén ugyanúgy megvan az önértékelés, a bizonyítékokat egy alapos vizsgálatnak vetjük alá, személyes helyszíni audit történik, és igen, személyesen helyszínen vannak az interjúk is ennek megfelelően, illetve tehát a helyszíni ellenőrzés is helyszínen történik.